Körülbelül fél éve született az az ötlet, hogy csináljunk egy olyan programot, ahol bemutatjuk azokat a hazai kezdeményezéseket, akik valami olyasmivel foglalkoznak, amik segítik a fenntarthatósághoz vezető belső utakat. Az, hogyha kívül zajlik egy változás, az valószínűleg belülről indul, és valószínűleg visszahat arra, hogy belül mi van. Van-e arra lehetőség, hogy lelassuljunk? Igazán ennek a másfél órának az a lényege, hogy ilyen nagyon egyszerű modellhelyzeten keresztül nézzük meg a mindennapi életünknek ezeket a különböző lelassuló pillanatait. Ez egy hatos izgalom legalább. Olyan emberek vesznek részt, akik valamilyen módon részt vesznek így a környezeti fenntarthatóság, vagy ökológiai mozgalomban, és esetleg keresnek valamit benne, ami több, ami jobban róluk szól, ahol kapcsolódhatunk, ahol megoszthatjuk, hogy mi történik velünk, hogy elkerüljük ezt a kiégést, elkerüljük ezt a besokkallást, vagy azt, hogy emberek úgy érzik, hogy feleslegesen dolgoznak. Ezt egy győri hajléktalanságban élő ember készítette nekem. Valaki nem beszélne egy kicsit. Szóval, hogy azt hiszem, hogy ebben a programban ilyesmi megtörténhet. Hogy készít egy ilyet és elküldi ajándékba. Nekem ami nagyon meghatározó volt, az egy amerikai hölgy, úgy hívják, a Jana Macy. Ő azt tanítja, hogy az a változás, ami zajlik a világban, ami egy ökológiai forradalom, vagy egy újfajta tudatosság, egy globális tudatosság felé való változás, annak különböző területei vannak. 3 utat mond főként, hogy vannak azok, akik megpróbálják lelassítani a károkat. Ez az aktivizmus. Tehát ez egy cselekvő energia. Aztán nagyon sok olyan alternatív rendszer épül fel, ami szintén ugyanennek a változásnak a része, és a harmadik pedig a belső út, a szemléletváltás, vagy lehet úgy nézni ezt, hogy a világnézetváltása, vagy egy spirituális út, kinek mi. Satish Kumar egy békeaktivista, aki szerint az ökológiai forradalom 3 hívószava. Az a föld, a lélek és a társadalom. Olyan életet éljünk, amiben ez a 3 harmóniában van.